Üdvözlök mindenkit, én Teo vagyok, és ez itt a legújabb végigjátszásom, méghozzá a Spelunky végigjátszás. Ez a játék én szerintem nagyon-nagyon jóra sikeredett, és ezért is gondoltam, hogy megosztom veletek ezt a fantasztikus játékot. És én szerintem legyünk ezzel a, hát nem is tudom, minek mondható ember, ha ember. Az irányítástól el vagyok szokva, és bevallom, régebben játszottam ezzel a játékkal, és hát ez tényleg eléggé régen volt. Úgyhogy nem nagyon tudom az irányítását a játéknak. De hát ezért vagyunk itt, hogy megtaláljuk. Ugye az adott, hogy a nyilakkal, és talán a... nem, most nem kellett nyomnom semmit. Na, itt akkor nekünk kirogat valamit. Hát ugye, ki már régebb óta néz, az tudja, hogy az angol tudásom a legjobb. De most miért vagyunk ezzel az emberrel? Ja, hogy ez itt tutorial 1. Értem. Úgy remélem, hogy laggok nem lesznek, hisz ilyen játék ne laggoljon azért. De láttam ilyen videósokat, hogy azok már ilyen gyorsan, már ennyi idő alatt én most ezt itt megcsináltam, ők már végig játszották. Vagy végig vizéték a pályát. Végig tolták. Itt azt hiszem az A betű. Ja igen. Akkor itt föl kell menni. Nagyon jó játék szerintem. Mondom, nem tudom, talán egy Terraria és nem tudom, hogy milyen játékhoz lehetne hasonlítani. De minden esetre ez tényleg, ez nagyon jó. Nem mehetünk vissza, akkor nem is erre kellett volna eljönni. Tutoriálok sorozata. Ugye hát valószínűleg ugye akkor az első rész az a tutoriálokból fog állni. Ja, itt erre kell jönni. Ugye itt olyan aranyrögöket kell felszedni, az azt gondolom akkor a pénz. És hát végül is igen, az a pénz. Nem, oda nem. Kettőt tud ugrani? Nem. Egyet. Jó, akkor oda is. Azért végül is nagyot tud ugrani, hogyha... És azokat az érceket, mert azt gondolom érc, azokat valahogy nem tudom kiütni. Mondom, emberek, tényleg nagyon-nagyon régen játszottam magával a játékkal. Úgyhogy szinte még nekem is új. Na, megkapott a Denevír. Na, tutorial 2. Akkor ezzel ütök. Ezzel lehajolok. Jól van. Jaj! Kicsit megijedtem. Mit mutat az a tábla? X és csapjunk? Ja, itt akkor. Ja, aha. Jó, itt kaptam bombát, és megint bombát. Itt valamit írt, hogy nyomjunk tabot. Ha tabot nyomunk. Aha. Ja, itt mutatja az itemeket. De jó. Erre viszont nem jöttem rá, vagy nem emlékeztem. Nem tudom, remélem amúgy a billentyűzetnek a hangja nem fog belehallatszódni, mert én azt személy szerint utálom, mikor... Jaj, itt valamit mutatott. Hát egy szívem van, az lehet, hogy nem előnyös. Le, és akkor egy eset. Itt le kell robbantani. Igen, úgy néz ki. Jaj, ne! Jön a Denevír. Azt hiszem meghaltam. De pedig én csaptam. Tutorial 2 meghalunk, az én szerintem nem a legelőnyösebb dolog. De nem baj. Valahol el kell kezdeni végül is. Hoppá, azt a ládát ott ki is hagytam. 2400-at kaptunk. Pénzt, az azért... Én szerintem nem... Jó, ott hagylak, nem érdekel. Akkor itt jönnek a rohadék denevérek, és...
De... Ez mi már? Na, ez most nem sebzett. És akkor S. Ja. Így. Te akkor azt az... Jajjaj. Figyelj, meg fog ölni akkor. Ne, szórakozzatok itt velem. Ott meg de nincs olyan izém. Robbantok. Az érceket. Aha, és kaptam 500-at. Jó, azt most inkább itt megnézem. Aha, itt a kötél. Jó. És akkor itt kell egy albetűt nyomni. Ja, ez rakja le. És hát izéli föl. Oda nem lehet. Akkor itt megint kaptam ilyen izét. Remélem amúgy nem leszek halk. Ott mi van? Nem engedi lenézni, de akkor leugorhatok, jól van. Oké. Shift és Z. Ja, így ugrik nagyot. Jó, vagyis hát gyorsabban. Ez itt mi? Átmenjek oda? De hogy megyek át? Akkor vége a izének. Másodiknak. És akkor jöhet a harmadik. Amúgy minden, nem tudom még, hogy van, mert ennek a játéknak PC-re van egy olyan menetés, hogy Deathmatch. Tutorial Final. Tehát van egy olyan játékmódja, hogy Deathmatch, úgyhogy én szerintem minden harmadik után lesz egy ilyen Deathmatch kombó. Menekülök gyorsan a denevér elől. Hoppá! Hát akkor bevásárolok mindenbe, végül is pénzem az van. És most ezzel nem mit csináljak? Aha, essel eldobom. Jó. Az viszont biztos, hogy kell. Úgyhogy mehetek fölfelé. De hogyan kéne, ott fönn kéne robbantani, vagy nem? Hogy menjünk itt tovább? Nem, ott is föl lehet menni, jól van. Csak már elgondolkoztam, hogy hogyan megyek vissza, tehát lejöttem, az még így okés. Ne szórakozzá! Hogy egy denevért nem lehet megölni. Kezdhetem előről. És X. Hoppá! És most felkaptam. Azért headet beadtam neki. Viszek egy kavicsot a izéhez. Vegyek? Veszek át. Pénzem az még mindig van, tehát... Mindig kővel fogok futkozni. Csak így adom a headeket. De most nem jött denevér, az előbb jött denevér. Ezt viszem magammal. S, és akkor itt az A betűje. Jó van. Megy ez, mint a karikacsapás. Ja, ott jön a denevér. Aha. De mi? De... Mindig megsebez. Basz meg! Hú, azt hittem valami... Na most bekaksiztam, barátaim. Na, ha megvan ez... Miért nem veszi föl? Melyikkel rakok le bombát? Jaj, nem azzal. Essel, de... Basz meg! Jó van. Végül is ez... Nem akkora baj. És akkor most kell itt azt arra betolni. Aha. Azt meg erre kitolni. Ugye egy kis logika is kell a játékhoz, hogy kitalálj. Na, gyere!
Aha, hogy csak egyet lehet egyszerre, akkor beviszem ezt. Nem? Ott a képen nem ezt mutatja, akkor beviszem. Hoppá. Nem félreértő póz. YouTube most ezért majd megbüntetne. Jó van, te ott maradsz. Na most lehet, hogy hülyeséget csináltam. Sőt, biztos. Ez lehet nagy butaság volt. Hoppá. Ez az, amit lehet, hogy nem kellett volna, sőt. Az lett volna jó, hogyha átdobom. Én szerintem legalábbis. S-sel le. Nem az S-sel! Az A-val. Most kell a shiftes kombó. Hogy itt... Hoppá! Jó, az nem jön át a veréb. Na igen, és akkor most a lányt azt hogy hozom át? Jó, spaccel nem érdekel. Ezt itt most elrontottam, de azért szépet röpült. Meg kell hagyni. Ez szép. Azt be se vittem. Kaptam egy kulcsot akkor? Ja, gondolom ennek a ja, és akkor itt vagyunk azzal az emberrel, jól van. Kaptam könyv? Nem kaptam könyvet. Akkor emberek, én köszönöm szépen a figyelmet, a legközelebbi részben találkozunk, ami hamarosan lesz remélhetőleg. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, ha nem, akkor ne, meg lájkoljátok, és kommenteljetek. Én Teo voltam, remélem mindvégig azt mondtam, hogy Teo, hisz már kicsit megszoktam a Hektort. Na, ciao ciao!